10. fejezet. Csavardi Samu válaszúton. Frodo hanyat feküdt a földön, a szörnyetek fölébe hajolt, s annyira lekötötte a figyelmét áldozata, hogy ügyet sem vetett Samura meg a kiáltozására, amíg az egészen a közelébe nem ért. Samu már futtában látta, hogy Frodo meg van kötözve, bokájától a válláig tekeredik a kötél, s a szörnyeteg elülső lábával már emeli, hurcolja elfelé. Mellette, úgy, ahogy a kezéből kihullott, ott feküdt a földön, s fény lett Tünde kardja. Samu nem állt meg gondolkodni, hogy mit is csináljon, vagy hogy bátor-e, hűséges-e, dühös-e. Nagyot kiáltott és odaszökkent. Bal kezével fölkapta urakardját, s mindjárt támadott is. Nincs az az aprófogú, kétségbe esett kis állat, amely kétségbe esésében vadabbul ugrana neki az elejtett társa fölé hajló agaraknak, átharaphatatlan irhának, mint ahogy ő vetette rá magát a szörnyetegre. Azt valami kárörvendő álmodozásból riasztotta föl a kicsi hang. Lassan feléje fordította hát félelmetes, gonosz tekintetét. De mielőtt még rádöbbent volna, hogy ekkora düvel számolatlan esztendők óta nem találkozott, a fénylő kard már belemart a lábába, és lecsapta a karmait. Samu beszökkent a lábai közé, s a másik kezében tartott karddal villámgyorsan földöfött a fölébe hajló szörnyetekbe. A nagy szem elsötétült. A nyomorult kis teremtés most épp ott volt alatta, ahol sem a fullántja, sem a karma nem éri el. Roppant, korhadékfényű potroha alatt dögletes bűze kis híján meg is folytotta. De a dühétől még tellett egy csapásra, s mielőtt a banyapók rá tudott volna ülni, hogy szétlapítsa ezt az orcátlanul merész kis jószágot, a fénylő tündepenge kétségbeesett erővel vágott a potrohára. A banyapók nem volt sárkány, akinek a szemén kívül nincs sérthető pontja. Ám akármilyen göcsörtös ragyás volt is vénséges vén irhája, belülről egyre újabb és újabb réteggel vastagodott. A kard félelmes sebet hasított rajta, de az ocsmán zsírpárnákat emberi erő nem tudta átdöfni, még akkor sem, ha a pengét tündék vagy törpök kovácsolták, s egy beren vagy túrin forgatta volna. Elviselte a csapást, majd zsákforma óriási potrohát magasan Samu feje fölé emelte. A sebből méreg szivárgott és bugyborékolt. Szétvetette a lábait, s hatalmas testével ránehezedett. De korán, mert Samu még állt. Saját kardját eldobva két kézzel markolta a tündekardot, és magasra emelte, hogy így hárítsa el maga felől a hátborzongató tetőt. A banyapók tehát, tulajdon gonosz akaratától vezérelve, minden harcos kéznél nagyobb erővel döfte föl magát a kénkeserves nyársra. Az mind mélyebben, mélyebben hatolt bele, és Samu lassan a földhöz lapult. Ilyen kínt a banyapók még sosem ért meg. Gonoszságának időtlen ideje alatt nem is álmodta, hogy valaha fog. A régi Gondor legvitézebb harcosa, a csapdába esett legvadabb ork sem ért rá soha ilyet. Nem mártotta kardját imádott potrohába. Megremegett. Kínjában fölemelkedett, behúzta maga alá vonagló lábait, s ösztönösen hátra szökkent. Samu Frodo feje mellett térdepelt, félájultan a bűztől, de a két keze makacsul szorongatta a kard markolatát. A szeme előtt lebegő ködön át homályosan látta Frodo arcát. Kétségbe esetten próbált erőt venni magán, hogy el ne ájuljon, el ne veszítse az eszméletét. Lassan fölemelte a fejét, s megpillantotta a szörnyeteget alig pár lépésnyire. Félszeme rámerett, horgas csőréből mérges nyál, sebesült szeméből zöld váladék szivárgott. Kuporgott. Remegő potroha ellapult a földön, ívben meghajolt lábai reszkedtek, újabb ugrásra próbált erőt gyűjteni. Most azért, hogy szétlapítsa, vagy halálra marja. Nemhogy egy mérgezett kis csípéssel mozdulatlanná tegye a vonagló húst, hanem hogy megölje és szétmarcangolja. Samu maga is kuporogva nézett a szemébe, és a gyilkos szándék láttán egy ötlete támadt, mintha távoli hang súgta volna. Bal kezével benyúlt a zubbonya alá, s megtalálta. Ebben a kísértett világban hidegnek és keménynek érezte, amit keresett. Galadriel üvegcséjét. Galadriel! Kiáltotta elhaló hangon, és ekkor távoli, de fölismerhető hangukat hallott. Tündék kiáltozását, ahogy a csillagos ég alatt sétálnak a megye szeretett éjszakájában, s Tünde muzsikát, mintha csak álmában hallaná Elrond házában, a tűzcsarnokában. Gilfóniel! A Elbereth! Megoldódott a nyelve, s az ő hangja kiáltotta olyan nyelven, amit nem is ismert. A Elbereth Giltóniel! Ó Menel Palandiriel! Lenallon Sidi Guruthos! A Tíronin Fanuilos! Tántorogva fölállt, és megint Csavardi Samu volt, a hobbit, Cövegbódi fia.
No gyere, te mocsok! Kiáltotta. Bántottad a gazdámat, te dög! Most megfizetsz érte! Tovább megyünk, de ezt előbb még elintézzük! Gyere csak! Kóstold meg újra! Mintha az ő fékezhetetlen bátorsága gyújtotta volna lángra, az üvegcse úgy lobbant föl a kezében, akár egy fehér fákja. Csillaglánggal, ami az égboltról leszökkenve elviselhetetlen fénnyel hasít a sötétségbe. A banyapók képébe még sose izzott ilyen égről jött iszonyúság. Sugara behatolt sebesült fejébe, rettentő fájdalom nyilalt bele, és a fény fertőzése átterjedt egyik szeméről a másikra. Hanyat vágta magát, melső lábaival a levegőt kaszálta. Szemét belülről villámok hasogatták, agya a kínok kínját állta ki. Majd félrefordította sebesült fejét, s lassan, oldalogva, a földhöz lapulva elindult vissza a fekete sziklaszírt nyílásához. Samu kergette. Tántorgott, mint a részeg, de kergette. És a banyapók meghunyászkodva, vereségében összekucorodva, rángatózva, reszketve menekült előle. Elérte a lyukat, bepréselte magát, és zöldes-sárga váladékcsíkot hagyva maga után becsúsztant az odújába, épp mikor Samu még egy utolsó karcsapást mért behúzódó hátsó lábára. Azután ő is összeesett. A banyapók eltűnt. És hogy sokáig heverte az odújában, gonoszságát és nyomorúságát ápolgatva, a sötétség lassú esztendei begyógyították-e sebeit, új szeme nőtt-e, amíg a gyilkos égség rá nem kényszerítette, hogy az árnyékhegység szakadékaiban újra megszője félelmetes hálóit, arról nem szól a mese. Samu magára maradt. Mikor a névtelen föld estéje leereszkedett a csatatérre, fáradtan kúszott vissza urához. Frodo uram! Drága Frodo uram! Szólongatta, de Frodo nem felelt. Miközben rohant lelkesen és boldogan, hogy útja szabad, a banyapók utolérte, és egy gyors mozdulattal belemart a nyakába. Most sápadtan feküdt. Nem hallott, nem mozdult. Frodo uram! Drága Frodo uram! Mondta Samu, és hosszan, némán várakozott, de hiába. Majd amilyen gyorsan csak tudta, elvagdosta Frodón a kötélnyi pókfonalakat. Fejét ura mellére, szájára hajtotta. De egy szemerke életet, egy gyöngécske szívdobbanást nem észlelt. Megdörzsölte a kezét, lábafejét, megérintette a homlokát, de mind hideg volt. Frodo uram! Frodo uram! Kiáltotta. Ne hagyd magamra! Samu szól hozzád! Ne menj el oda, ahova nem tudlak követni! Ébredj, Frodo uram! Ébredj! Ébredj, drága Frodo uram! Ébredj! Elöntötte a dű. Felalá rohangált urateste mellett, döfködte a levegőt, csépelte a köveket, s fenyegetéseket ordított. Majd hirtelen visszaguggolt, s a félhomályban fölébe hajolt Frodo sápadtan derengő arcának. És egyszerre ráébredt, hogy ő volt a képen, amit Galadriel tükrében látott. A sápadt arcú Frodo aludtott mélyen a nagy, fekete szír tövében. Vagy akkor legalábbis azt hitte, hogy alszik. Meghalt, mondta. Nem alszik, meghalt. És ahogy ezt kimondta, mintha csak hatni kezdett volna szavaitól a méreg. Az a benyomása támad, hogy Frodo arcszíne szürkészöldé válik. Ekkor erőt vett rajta a sötét kétségbeesés. Földig hajolt, fejébe húzta szürke csukjáját, szívébe éjszaka költözött, és többé nem tudott magáról. Mikor nagy sokára letisztult róla a sötétség, Samu körülnézett, s látta, hogy homály veszi körül. De hogy hány perc, vagy hány óra telt múlt el addig, nem tudta volna megmondani. Még mindig ugyanott volt, s ura még mindig holtan hevert ott mellette. A hegyek nem omlottak össze, s a világ sem vált rommá. Most mit tegyek? Tette föl önmagának a kérdést. Most mit? Hát semmiért jöttem el ilyen messzire. Majd eszébe jutott a tulajdon hangja, amint olyasmit mond, aminek akkor, az útjuk kezdetén még maga sem fogta fel az értelmét. Valamit meg kell tennem, mielőtt véget érne az egész. El kell intéznem valahogy. Érted, uram, ugye? De mit tehetnék? Frodo urat nem hagyhatom itt holtan, eltemetetlenül, hogy hazamenjek. Vagy folytassam az utat? Folytassam? Ismételte, és egy pillanatra úgy elfogta a kételj és a félelem, hogy beleremegett. Folytassam? Ez az, amit tennem kell? És őt hagyjam itt? Ekkor végre sírva fakadt. Oda ment Frodohoz, kiegyenesítette a testét. Két hideg kezét keresztbe rakta a mellén, s fölébe terítette a köpönyegét. Aztán a maga kardját odafektette melléje, és a Faramirtól kapott botot a másik oldalára.
Ha tovább akarok menni, mondta, akkor engedelmeddel magammal kell vinnem a kardodat, Frodo uram. De ezt itt oda teszem melléd, ahogy a régi királyok mellett is ott volt a kardjuk a sírhalmukban. És rajtad van az a gyönyörűséges mithril lánc ing, amit az öreg Bilbo úrtól kaptál. A csillagüvegcsédet meg már korábban kölcsön adtad nekem, és arra is szükségem lesz. Hiszen mostantól kezdve egyre csak sötét vesz körül. Az nekem nem túl jó. És az úrnő neked adta, de ő valószínűleg megértene. Te ugye megérted, Frodo uram? Mert muszáj tovább mennem. De nem mehetett. Még nem. Letérdelt. Kezébe vette Frodo kezét, és képtelen volt elengedni. Telt az idő, és ő még mindig ott térdelt, kezében urakezével. Szívében dúlt a vita. Megpróbálta összeszedni az erejét, hogy elszakadjon tőle, és tovább induljon magányos útjára, hogy bosszút álljon. Mert ha egyszer elindul, dühe végigjáratja vele a világ minden útját, amíg kézre nem keríti őt, Gollamot. Akkor Gollam észre sem veszi, s már meghalt. De nem ezért kell útra kelnie. Ez nem ér annyit, hogy itt hagyja érte az urát. És nem hozza vissza őt. Semmi sem hozza. Az lett volna a jó, ha együtt halnak meg. Bár azt az utat is egymagában kellett volna megtennie. Ránézett a kard fénylőhegyére. Akkor azokra a helyekre gondolt, ahol a fekete szakadék szélén jártak, s ahonnét csak a semmibe zuhanni lehetett. Nem. Nincs visszaút. Ha nem tesz semmit, az a gyásznál is kevesebb. Nem azért kelt útra. Akkor hát mit tegyek? Kiáltott fel, és már pontosan tudta, hogy mi lesz a kérlelhetetlen válasz. Csináld végig. Az is magányos út, a legnehezebb. Hogy én egymagam menjek el a végzett katlanhoz? Még csügget volt, de már formálódott benne az elhatározás. Mi? Hogy én vegyem el tőle a gyűrűt? A tanács ő rábízta. De mindjárt jött is a válasz. És a tanács útitársakat adott mellé, nehogy a küldetése kudarcot valljon. És a társaságból már csak te vagy meg. A küldetésnek nem szabad kudarcot vallania. Bár ne én lennék az egyetlen, nyögött fel. Bár itt lenne az öreg Gandalf, vagy bárki más. Miért kell egymagamnak határoznom? Biztos, hogy tévedek. És különben is, ki vagyok én, hogy magamhoz vegyem a gyűrűt, és előtérbe toljam magamat? Nem te tolod előtérbe magadat. A történtek toltak előtérbe. Ami pedig azt illeti, hogy nem vagy te erre való, megkérdezhetném, hogy Frodo úr vagy Bilbo úr tán az volt? Ők sem magukat választották. No jó, akkor hát magamnak kell döntenem. És döntök is. De biztos, hogy tévesen. Ahogy Csavard is a muszokott. Lássuk csak. Ha itt lelnek minket, vagy itt lelik Frodo urat, és az a valami rajta van, akkor az ellenség kezébe kerül. És ez annyit jelent, hogy mindannyiunknak vége. Lóriennek is, Völgyzugolynak is, a megyének is, meg minden másnak. Vesztegetni való időnk tehát nincsen. Különben mindenképpen így végződik a dolog. A háború kitört, és igencsak valószínű, hogy az ellenség szándékai szerint alakul. Vissza tehát nem jutok vele, hogy tanácsot és engedélyt kérjek. Nem. Vagy itt ülök és megvárom, amíg engem is megölnek az uram holtteste mellett, és ők szerzik meg, vagy én veszem el tőle, és megyek. Mély lélegzetet vett. Tehát el kell vennem. Lehajolt. Nagyon gyöngéden kikapcsolta Frodo zubbonyának a nyakát, és becsúsztatta alája a kezét. Majd másik kezével felemelte a fejét, megcsókolta hideg homlokát, és leakasztotta a nyakáról a láncot. Aztán visszafektette Frodo fejét, hadd pihenjen. A mozdulatlan arc mit sem változott, és ez volt az, ami majdnem minden jelnél inkább meggyőzte Samut, hogy Frodo meghalt. Letette a válláról a küldetés terhét. Ég veled, kedves Frodo uram, dünnyögte. Bocsáss meg a te Samudnak. Amint a dolgával végzett, visszajön ide, ha tud. Azután már nem hagy el soha többé. Addig is, amíg megjövök, nyugodj békességben, és semmi ocsmány teremtmény ne jöjjön a közeledbe. És ha az úrnő meghallgat, és egy kívánságomat teljesíti, azt fogom kívánni, hogy jöhessek vissza, és találjalak meg. Ég veled! Ezután lehajtotta a fejét, nyakába akasztotta a láncot, és a gyűrű súlya alatt feje nyomban lekókat, mintha malomkő húzná lefelé. De lassan, mintha csökkent volna a súly, vagy ő belé költözött nagyobb erő.
mert fölemelte a fejét, majd nagy kínnal talpra állt, és úgy találta, hogy járni is tud, elbírja a terhét. Egy pillanatra fölemelte az üvegcsét, lenézett urára. Galadriel ajándéka most szeléden világított, az esthajnal csillag lágy nyáresti fényével, és ebben a fényben Frodo arca megint olyan volt, mint amilyennek lennie kellett. Sápadt, de szép, mint valami tünde, aki rég odahagyta már az árnyékvilágot. És ez utolsó pillantásban keserű vigaszt lelve Samu megfordult, elrejtette a fényt, és botorkálva elindult az egyre mélyebb sötétbe. Nem kellett messzire mennie. Az alagút szája valamivel mögötte volt, a hasadék meg előtte, talán ha 200 lépésnyire. Az ösvényt a félhomályban jól lehetett látni. Időtlen idők óta koptatták a nyomot, mely most szelíden emelkedett egy hosszú vájúban, 2 sziklafal között. A vájú rohamosan szűkült. Samu hamarosan hosszú sor széles, alacsony lépcsőfokhoz ért. Az orktorony most ott volt közvetlenül fölötte, feketén merett rá, s vörös szem izzott benne. Sötét árnyéka elrejtette őt. Fölért a lépcsősor tetejére, s végre ott volt a hasadékban. Döntöttem, hajtogatta. Pedig nem döntött még. Bár mindent alaposan végig gondolt, amit tenni készült, az ellen minden porcikája tiltakozott. Tévedtem volna, suttogta. Mit kellett volna tennem? Mikor a hasadék sima falai magukba zárták, mielőtt még felért a gerincre, mielőtt még lenézett volna az ösvényre, amely a névtelen földre ereszkedett alá, megfordult. Egy pillanatra elviselhetetlen kételjeitől kővé váltan még visszanézett. Még látta az alagút száját. Kis fekete folt a mélyülő homályban. És azt hitte látja, vagy sejti, hol fekszik Frodo. Mintha itt-ott megvillant volna a föld, de az is lehet, hogy a könnyeitől látta úgy, mikor visszanézett a köves fensíkra, ahol élete romba dőlt. Bár teljesülhetne a kívánságom, az egyetlen kívánságom, sóhajtott fel, s visszajöhetnék megkeresni őt. Majd nagy sokára visszafordult, s megtett az úton néhány lépést, vonakodva, nehezebben, mint életében valaha. Csak néhány lépést. Aztán még néhány, és már lefelé tart, és azt a fensíkot soha többé nem látja. És ekkor kiáltások, beszédhangok ütötték meg a fülét. Megállt és kővé dermedt. Orkhangok! Mögötte és előtte! Lábdobogás és durva ordítozás. Orkok tartanak odatúl a hasadékhoz, talán a torony bejárata felől. Lábdobogás és kiáltozás a háta mögött. Megpördült. Kis, piros fényeket látott, fáklyákat. Odalent pislákoltak, ontotta őket az alagút szája. Szóval megindult a hajsza. A torony vörös szeme nem volt vak. Észrevették. A közeledő fáklyák pislogása és előtte az acélcsörömpölés már egészen közeli volt. 1 perc és fölérnek, s rávetik magukat. Soká tartott, míg elhatározta magát, s most már az egész értelmét veszti. Hogy is tudna elmenekülni, megvédeni önmagát, megvédeni a gyűrűt? A gyűrűt! Nem tudta, hogy gondolkodik, s hogy határoz. Egyszerűen azon kapta magát, hogy kirántja a láncot, s hogy a kezébe veszi a gyűrűt. A csapat első orkjai közvetlenül előtte bukkantak fel a hasadékban. Akkor az ujjára húzta. A világ megváltozott, és a pillanat egy tört része is egyórányi gondolkodással ért föl. Rögtön fölismerte, hogy hallása élesebb lett, látása tompult, de nem úgy, ahogy a banyapók odújában. Most minden halovány volt előtte, és nem fekete. És miközben ő fekete és kemény kis kődarab volt a szürke világban, a gyűrű, mely bal kezét húzta, olvadt aranyrög. Nemhogy láthatatlannak nem érezte magát, de iszonyúan, semmihez sem foghatóan láthatónak. És tudta, hogy a szem valahol épp őt keresi. Hallotta a kövek csattanását, a víz csobogását a távoli morgulvölgyben. S mélyen lenn a kő alatt a banyapók nyomorult sistergését, amint vakon tapogatózik és zsákutcába téved. A hangokat a torony pincéjéből, hátul az orkok harsogó kiáltozását, amint az alagútból kivonulnak. Elől az orkok lépteinek fülsiketítő csattogását, bömbölésüket, fegyverzetük fülsértő csörömpölését. A sziklafalhoz tapadt. De az orkok úgy vonultak el, mint egy kísértett csapat. Szürke, torz alakok a ködben, lidérces álomfigurák. Kezükben fakó lángok. És elhúztak előtte. Lekuporodott,
Megpróbált behúzódni, belesimulni valami repedésbe. Fülelt. Az alagútból kijött orkok és a lefelé igyekvők meglátták egymást, és a két csapat ordítozva tartott egymás felé. Mindkettőt jól hallotta, és értette is, hogy mit beszélnek. A gyűrű volt talán, ami megértette a nyelvüket, vagy egyszerűen őket, lévén ők is Sauron teremtményei, az fordította le a gondolataikat. Egy biztos. A gyűrű hatalma igencsak megnövekedett most, hogy közelebb került a helyhez, ahol készítették. De egy valamit nem adott. Bátorságot. Samunak még mindig az járt a fejében, hogy elbújik, meglapul, amíg el nem csendesedik minden. És aggodalmasan fülelt. Nem tudta volna megmondani, milyen messziről hallja a hangokat. Úgy érezte, minden szót egyenesen a fülébe kiabálnak. Holá, gorbag? Mit csináltak odafenn? Megelégeltétek a háborút? Parancs, te nagyfejű! És mit csináltok ti, Szagrat? Ráuntatok a sompolygásra? Harcra készültek odalent? Parancsot hozok! Én vagyok a hágó parancsnoka! Gondold meg, hogy beszélsz velem! Jelenteni valód van? Semmi. Háj, háj, jaj! Vadordítás szakította félbe a két parancsnok szóváltását. A lejjebb lévő orkok váratlanul megpillantottak valamit. Futásnak eredtek. Utánuk a többiek is. Holá! Hail, holá! Van itt valami! Itt fekszik az úton! Egy kém! Egy kém! Kürtök tutultak hevesen, hangjukhoz ugató ork hangok keveredtek. Samu egy csapásra fölriadt kushatnékjából. Megtalálták Frodót. Most mit csinálnak? Olyan meséket hallott az orkokról, hogy megfagyott benne a vér. Ezt képtelen volt elviselni. Fölpattant. Egyszerre lehult róla a küldetés, a döntés és minden ezzel kapcsolatos félelem és kételj súlya. Tudta, hogy hol lett volna, hogy most hol a helye. Az ura oldalán. Bárhogy mit tud ott tenni, az nem volt világos. Lerohant a lépcsőn, vissza, s tovább az ösvényen Frodó felé. Vajon hányan vannak? Gondolta. A toronyból vagy 30-40-en jöttek, föntről meg azt hiszem jóval többen. Vajon hányat tudok megölni, amíg letepernek? Amint kardot rántok, meglátják a fényét. Előbb-utóbb felülkerekednek. És majd szól róla ének. Hogyan esett el csavardi Samu, s rakott falat holttestekből az ura körül? Nem. Megénekelni nem fognak. Persze, hogy nem, hiszen a gyűrűt megkaparintják, és akkor minden éneknek vége. Mindegy. Az én helyem akkor is ott van Frodo úr mellett. Ezt meg kell érteniük. Elrondnak és a tanácsnak, a sok bölcs úrnak és úrnőnek. A tervük balul ütött ki. Nem lehetek a gyűrű hordozójuk. Frodo úr nélkül nem. De az orkok most kívül voltak homályos látóterén. Eddig nem volt ideje, hogy önmagán gondolkozzék. Most azonban rádöbbent, hogy fáradt. Olyan fáradt, hogy az már-már a teljes kimerültséggel határos. Hiába szerette volna, alig hogy vitte a lába. Lassú volt. Az ösvény meg úgy érezte, mérföld hosszú. Hová lettek ezek a ködben? Megvannak! Ott! Még mindig jóval előtte. Jó néhány alak áll körül valamit, ami a földön fekszik. Néhányan ide-oda rohangálnak, mint a kutya, amelyik szagot keres. Rohanni próbált. Gyerünk, Samu, mondta. Különben megint elkésel. Meglazította kardját a hüvelyében. Egy perc és kirántja, aztán eszeveszett lárma támadt. Füttyögés, röhögés. Valamit fölemeltek a földről. Ja hoj! Ja Harry, hoj! Föl! Föl! Aztán egy hang azt kiáltotta. Indulás! A rövidebbik úton! Vissza az alsó kapuhoz! A banyapók miatt a jelek szerint ma nem kell, hogy fájjon a fejünk. Az egész orkbanda fölkerekedett. Középütt négyen a vállukon cipelték valaki testét. Ja hoj! Frodo holttestét magukkal vitték. Képtelen utolérni őket. Mégis utánuk vánszorgott. Az orkok az alagúthoz értek, bementek a száján. Elől négyen a teherrel, mögöttük a többi, tülekedve, lögdösödve. A nyomukban Samu. Kardot húzott, reszkető kezében megvillant a kék láng, de nem vették észre. Az utolsó közülük akkor tűnt el a fekete lyukban, mikor ő lihegve odaért. Megállt egy pillanatra, hogy kifújja magát, s a mellére szorította a kezét. Aztán a köpeny ujjával végig törölte az arcát, letörülte róla a maszatot,
verítéket, könnyet. Átok a mocskokra! Kiáltotta, és beszökkent utánuk a sötétbe. Most már nem érezte olyan sötétnek az alagutat. Inkább olyan volt csak, mintha könnyű párából sűrű ködbe lépett volna. Egyre fáradtabb lett, de annál jobban megacélozódott az akarata. Úgy vélte, ott látja nem sokkal maga előtt a fáklyafényt, de akárhogy is igyekezett, nem tudta utolérni. Az orkok gyorsan járnak az alagutakban, és ezt ráadásul jól ismerték. Mert hiába ólálkodott itt a panyapók, gyakran kellett használniuk, hiszen ez volt a halott városból a hegyeken átvezető leggyorsabb útvonal. Hogy mikor készült ez a főjárat, és az a kerek odú, ahol már réges-rég a banyapók tanyázott, nem tudták. De maguk is számos mellékjáratot vágtak attól jobbra is, balra is, hogy gazdájuk dolgában ide-oda járva az odút ki tudják kerülni. Aznap éjjel nem készültek messzele, csak egy kis mellékjáratot kerestek, amelyen vissza tudnak menni az őrtornyukhoz a szírten. Vidáman voltak, s örültek annak, amit találtak és láttak. S futtukban makogtak, fecsegtek, fajtájuk szokása szerint. Samu hallotta a nyers, színtelen és kemény hangokat a folytogató levegőben, és a sok közt kettőt világosan meg tudott különböztetni. Hangosabbak voltak, s közelebb is hozzá, mint a többi. A két csapat kapitánya úgy látszik, a menet végére maradt, s most hevesen vitatkozott. Nem tudnád rávenni ezt a csürhét szagrat, hogy ne csapjon akkora lármát? Morgott az egyik. Semmi szükségünk rá, hogy a banyapók nekünk essék. Folytasd csak, Gorbag! A lárma több, mint a felét a tieid csapják, mondta a másik. De hadd játszanak a legények! A banyapók miatt azt hiszem, egy kicsit se kell aggódnunk. Úgy látszik, szögbe ült, és emiatt igazán nincs okunk elkeseredni. Te nem láttad? Valami randa mocsokcsík húzódik egészen az átkozott likáig. Hadd nevetgéljenek! S különben is, ma nagy szerencsék volt. Megfogtuk, amire Lugburz vágyik. Lugburz, erre? Mit gondolsz, mi lehet ez? Én valami tündefélének nézem, csak kisebb. Mi lehet veszélyes az effélében? Amíg meg nem néztem, nem tudom. Ohó! Szóval nem mondták meg neked, hogy mit várnak. Amit tudnak, nem igen közlik velünk. A felit sem. De hát ők is mellé foghatnak, a fejesek. Hús, Gorbag! Szagrat hangja elhalkult. Samu is csak azért értette meg, amit mond, mert ilyen furamód kiélesedett a hallása. Lehet, de mindenütt ott a szemük és a fülük. Még az enyémek közt is akad néhány, az biztos. De nem kétséges, hogy valami aggasztja őket. Ahogy mondod, a Nazgûlok lent vannak a fenében, s Lugburz is. Valami majdnem balul ütött ki. Azt mondod, majdnem, szögezte le Gorbag. Jó, mondta Szagrat. Erről majd később beszélünk. Várd meg, amíg az alsó útra érünk. Van egy hely, ahol nyugodtan beszélgethetünk, ahogy a legények tovább mennek. Röviddel azután Samu látta, hogy a fáklyák eltűnnek. Aztán valami csikorgó robajt hallott, de meg sem állt rá, s már is egy tompa durranást. Amennyire meg tudta ítélni, az orkok is befordultak ugyanabba a járatba, amelybe ő is Frodóval, s amelyet eltorlaszolva találtak. Most is el volt torlaszolva. Úgy látszik, valami sziklatömb állta el az utat. De az orkok mégis átjutottak valahogy, mert a hangjukat már a túloldalról hallotta. Egyre csak rohantak, mind mélyebben és mélyebben a hegy alá, vissza a torony felé. Samu kétségbe esett. Magukkal hurcolják az ura holttestét valami ocsmány célra, s ő képtelen utána menni. Neki vetette magát a kőnek, lökte, nyomta, de az nem engedett. Majd nem messze, legalábbis úgy érezte, megint megszólalt a két kapitány. Állt és fülelt egy darabig, remélte, hogy megtud valami hasznosat. Vagy Gorbag, aki úgy látszik Minas Morgulba való, kijön, és ő besurranhat. Nem tudom, mondta Gorbag. Az üzenet többnyire gyorsan érkezik, mint a leggyorsabb szárnyú madár. De én nem kérdem, hogy jött. Jobb azt nem tudni. Brrr, azoktól a Nazgûloktól a hátam borsódzik. Rád néznek, a vesétbe látnak, s te csak állsz ott, mint a hülye, és megfagy a vér az ereidben. De ő kedveli őket. Mostanában ők a kedvencei. Így hát jobb, ha befogod a szádat. Én mondom, nem nagy öröm odalent szolgálni a városban. Próbáld csak meg idefenn, ahol a banyapók a társaságod, mondta Szagrat.
Ott lenne jó, ahol sem ez, sem az nincsen. De kitört a háború. S ha a háborúnak vége, talán könnyebb lesz az élet. Azt mondják, jól mennek a dolgok. Azt. Dörmögött Gorbag. Majd meglátjuk. De ha jól mennek is, nem ártana egy kis mozgási szabadság. Hogy is mondjam, ha felkerekedhetnénk néhány megbízható legénnyel, te meg én, s letanyázhatnánk valahol, ahol bőven akad és kéznél van a zsákmány, ahol nincsenek a közelben fejesek. Ó, Mondta Szagrat. mint a régi időkben. Úgy, Mondta Gorbag. de nem is számítok rá. Nehéz a szívem. Mint mondtam, a fejesek is, igen, Hangja majdhogy nem suttogással halkult. még a legfejesebb is mellé foghat. Valami majdnem balul ütött ki, mint mondod. Én meg azt. Valami biztos, hogy balul ütött ki. Aztán mi legyünk résen? Mindig a szegény uruk nép. Annak kell kiköszörülnie a csorbát. De köszönet alig. Bár ne felejtsd, az ellenség minket se szível jobban, mint őt. S ha fölébe kerekednek, nekünk is végünk. De lássuk csak. Téged mikor parancsoltak ki? Talán egy órával ezelőtt. Alig korábban, mint ahogy megláttatok minket. Üzenet jött. Nazgul nyugtalan. Kémektől tart a lépcsőn. Kettőzött éberség. Őrjárat a lépcső fejéhez. Jöttem is rögtön. Keserves ügy, Mondta Gorbag. ide hallgass. A mi néma őreink már több mint 2 napja nyugtalanok. Azt tudom. De az én őrjáratomat nem rendelték ki, és Lukburz sem küldött semmi üzenetet. Mert fölszállt a nagy jelzés, és a fő Nazgulnak el kellett mennie a háborúba. Aztán meg, mint mondják, jó darabig nem tudták rávenni Lukburzot, hogy odafigyeljen. A szem, gondolom, most sokfelé van elfoglalva. Mondta Szagrat. De azt mondják, messze nyugaton áll a bál. Az biztos. Dörmögött Gorbag. Közben azonban az ellenség följött a lépcsőn. S végül is ti miért vagytok itt? Állítólag azért, hogy őrséget álljatok. Akár van rá külön parancs, akár nincs. Az a dolgotok. Ebből elég. Engem te csak ne taníts. Egy szemhunyásnyit sem aludtunk egész éjszaka. Tudjuk mi jól, hogy fura dolgok történnek. Nagyon furák. Igen, nagyon furák. Fények, kiabálás, meg minden. A banyapók is egész éjjel jött-ment. A legények látták. Őt meg a sompolygóját. A sompolygóját? Az meg mi a csuda? Biztos te is láttad. Ösztömér kis fekete fickó. Maga is pókot formáz, vagy inkább kiéhezett békát. Járt már itt. Először Lukburzból jött kifelé, évekkel ezelőtt. És utasítást kaptunk a legmagasabb helyről, hogy engedjük át. Azóta följött már egyszer-kétszer a lépcsőn, de békében hagytuk. Úgy látszik, a banyapókkal szűrte össze a levet. Nyilván nem jó falat. Ő nagysága egyébként pökne a legmagasabb hely parancsaira. De ti ugyancsak éberen őrködtök ott a völgyben. Fönt volt már tegnap is. Egy nappal azelőtt, hogy kitört volna ez az égtelen ricsaj. Tegnap kora éjszaka láttuk. A legények jelentették, hogy ő nagysága szórakozik, és ez nekem elég volt, amíg a parancsot meg nem kaptam. Gondoltam, a sompolygója hozott neki valami játékszert. Vagy ti küldtetek neki valami jó falatot. Egy hadifoglyot vagy mit. Hadjátszék. Abba én nem szólok bele. Ha ő vadászik, úgysem megy el mellette senki. Senki. Mondod te. Ti ott nem használjátok a szemeteket? Csöppet se vagyok nyugodt. Akárki jött fel a lépcsőn, az elment mellette. Széthasogatta a hálóját, és elillant a lyukon. Ezen érdemes elgondolkozni. Jó, de a végén csak elkapta, nem? Elkapta? Kit? Azt a kis fickót? Ha az egyedül lett volna, akkor már rég behurcolja az élés kamrájába. S ha Lukburz őrá vágyik, akkor nektek kellett volna elkapnotok. De többen voltak. Samu itt fölkapta a fejét, és a fülét a kőre tapasztotta. Ki vágta el a kötelet, amivel meg volt kötözve? Ugyanaz, aki a hálót széthasogatta. Te talán nem láttad? És kidöfte a tűt ő nagyságába. Gondolom ugyanaz. De hol van? Hol van Szagrat? Szagrat nem felelt. Azt hiszem, jól tennéd, ha a fejedbe nyomnád a mindentudó sapkád, ha ugyan van neked olyan. Ez nem nevetnivaló.
Soha, de soha nem nyársalta fel még senki a banyapókot. Ezt te is nagyon jól tudod. Érte egy könnyet nem ejtek. De gondol csak el. Valaki elszabadult itt, aki sokkal veszélyesebb, mint bárki átkozott lázadó a régi rossz idők, a nagy ostrom óta. Valami igenis balul ütött ki. És ugyan micsoda? Morgott Szagrat. A jelek szerint Szagrat kapitány valami nagy harcos kószál itt szabadon. Valószínű, hogy tünde. De minden esetre tünde kardja van, s talán csatabárgya is. A te körzetedben szabadult el, s te még csak észre sem vetted. Nagyon muris, mondhatom. Gorbag köpött egyet. Samu komoran elmosolyodott tulajdon személy leírásán. Ugyan, te mindig olyan sötéten látod a dolgokat, mondta Szagrat. Azt olvasol ki a jelekből, ami tetszik. De azoknak más magyarázatuk is lehet. Ő rá mindenütt. S különben is. Egyszerre csak egy dologgal tudok foglalkozni. Ha már szemügyre vettem azt a fickót, akit igenis elkaptunk, akkor majd ráérek a másikon törni a fejem. Nem hiszem, hogy azzal a kis fickóval sokra mennél, mondta Gorbag. Lehet, hogy az igazi huncutsághoz semmi köze. A nagy, aki az éles kard, láthatólag maga se igen törődött vele. Ott hagyta faképnél. Ez szabályos tündecsel. Na majd meglátjuk. Most gyerünk! Már eleget járt a szánk. Gyerünk, és lássuk a foglyot. Mit akarsz kezdeni vele? Ne felejtsd el, hogy én szúrtam ki. És ha el akartok szórakozni vele, abból minket sem hagyhattok ki. Engem meg a legényeimet. Ugyan, morgott Szagrat. Nekem parancsaim vannak, és azok előbbre valók, mint a hasam vagy a hasatok. Azokat nem lehet megszegni. A határsértőt, akárki légyen az, akit az őrség fogjulejt, a toronyba kell zárni. Le kell vetkőztetni. Leltárba kell foglalni mindent, amit találnak nála. A ruhadarabjait, a fegyvereit, leveleit, gyűrűit, minden vicikvacakját. S nyomban el kell küldeni Lugburznak. És csak is Lugburznak. A foglyot meg biztonságba kell helyezni. Éppen és egészségesen. Halálos ítélet terhe alatt, ami az őrség valamennyi tagjára vonatkozik, amíg csak ő érte nem küld, vagy el nem jön érte személyesen. Ez elég világos. Hát ezt fogom kezdeni vele. Le kell vetkőztetni? kérdezte Gorbag. Talán megnyúzni? Fogát kiverni, a körmeit letépni, haját kitépni, meg minden? Nem, semmi ilyen. Lugburzé, mondom. Éppen és egészségesen kívánja. Hát, ezt nehéz lesz úgy átadnod, nevetett Gorbag. Hiszen már hulla. Hogy ezzel mit kezd Lugburz, arról fogalmam sincs. Mehetne akár a fazékba is egyenest. Bolond, acsargott Szagrat. Nagyon okosan szólsz. Csak éppen, hogy sok minden van, amit te nem tudsz. Még ha mindenki tudja is. Ha nem vigyázol, még te kerülsz a banyapók fazekába. Hulla! Hát ennyire ismerette ő nagyságát. Akkor kötöz meg, ha húsra éhes. Dökhúst meg nem eszik, kihűlt vért nem szív. A fickó nem halott. Samu elszédült, s a sziklába kapaszkodott. Úgy érezte, a feje tetején áll körülötte az egész fekete világ. Oly nagy volt a megrázkódtatás, hogy majd elájult. De miközben még küszködött magával, hogy eszméleténél maradjon, a szíve már tudta, hogy mit szól hozzá. Te ostoba! Hát nem halt meg, s a szíved ezt tudta is! Ne bízz a fejedben, Csavardi! Azért benned a legkevesebbet! Veled az a baj, hogy úgy igazán kezdettől fogva nem remélted, hogy sikerülni fog. Most mi a teendő? Pillanatnyilag semmi más, mint hogy a mozdíthatatlan követ támassza és füleljen. Kihallgassa a gonosz ork hangokat. Eredj már, mondta Szagrat. Nem ő az első, akit ő nagysága megmérgezett. Ha vadászik, csak megcsípi a nyakukat, s úgy elernyednek, mint a kicsontozott hal. Aztán azt csinál velük, amit akar. Emlékszel még a vén uftakra? Napokig nem tudtuk, hova lett. Aztán ráleltünk egy zugban. Ki volt akasztva, de élt és pislogott. Hogy mekkorát röhögtünk! Lehet, hogy ő nagysága megfeledkezett róla, de mi nem nyúltunk hozzá. Nem jó vele újat húzni. Nos, ez a kis mocsok, ez is felébred néhány óra múlva. És azon kívül, hogy egy kicsit még kevereg a gyomra, kutyabaja nem lesz. Azaz, hogy nem lenne, ha Lugburz békén hagyná. És azon kívül persze, hogy törheti a fejét, hogy hol van és mi történik vele. És hogy azután még mi? Röhögött Gorbag.
Ha más dolgunk nem lenne, erről éppenséggel mesélhetnénk neki egyet-mást. Nem hiszem, hogy valaha is jobban lett volna Lukburzal. Így hát, gondolom, tudja, mit várhat. Ez sokkal murisabb lesz, mint hittem. Gyerünk! Nem lesz muris. Én mondom neked, mondta Szagrat. És éppenséggel nekünk kell megőriznünk. Különben mind az életünkkel játszunk. Jó, na, de ha én a te helyedben lennék, elfognám a nagyobbikat is, aki szabadon kószál, mielőtt még jelentést küldenék Lukburznak. Mert enyhén szólva megfogtad a cicát, és szabadon hagytad a macskát. A hangok távolodtak. Samu hallotta távolodó lépteiket. A megrázkódtatásból már fölépült, és most rázta a vad dű. Ostobaságot műveltem, kiáltotta. Tudtam, hogy azt fogok. Most elfogták őt az ördögök, a mocskok. Soha ne hagyd el az uradat! Soha! Soha! Számomra ez az egyetlen egy szabály. Bár valaha bocsánatot nyernék. Most pedig vissza kell jutnom hozzá. Valahogy. Akárhogy. Kihúzta a kardját, és a markolatával verte a követ, de az csak döngött tompán. A kard viszont annyira ragyogott, hogy látott a fényében, és meglepve észlelte, hogy a nagy kőtöm súlyos ajtót formáz, és majdnem kétszer olyan magas, mint ő. Fölötte sötét űr a kőtöm teteje és az alagút boltozata fölött. Valószínű, hogy csak a banyapók ellen állították, és belülről zárul valami retesszel vagy pöcökkel. De ő nem elég agyafúrt, hogy ezt kideríthetné. Maradék erejét összeszedve fölugrott. Elkapta a kőtöm szegélyét, fölhúzóckodott, és a másik oldalon lehuppant. Aztán rohant, mint az őrült, kezében az izzó karddal, be a sarkon, aztán tovább a kanyargós úton. A hír, hogy ura él, erőt öntött belé, és a fáradtsága eszébe se jutott. Nem látott semmit maga előtt, mert az új járat egyre kanyargott. De úgy érezte, közelebb jár a két orkhoz. Mintha megint közelebbről hallotta volna a hangjukat. Sőt, már egészen közelről. Tehát ezt csinálom vele, mondta Szagrat mérgesen. Megy föl, egyenest a felső kamrába. Miért oda? Dörmögött Gorbag. Lent talán nincs dutyi? Hogy véletlenül se essék semmi bántódása. Mondom, felelt Szagrat. Érted? Ahhoz túl értékes. Még az enyémek közül sem bízom meg mindegyikben. És a tiéd közül egyikben sem. Sőt, benned sem, ha rád jön a bolondóra. Oda kerül, ahová én akarom. És ahová te akkor sem égy föl, ha begorombulsz. Föl a tetőre, mondom. Ott biztonságban lesz. Igazán? Mondta Samu. Megfeledkezel a nagy tündeharcosról, aki szabadon kószál. Azzal rohanvás befordult az utolsó sarkon, csak hogy rádöbbenjen. Az alagút, vagy a gyűrű adta hallása valami csele folytán tévesen ítélte meg a távolságot. A két ork jóval előtte járt. Most már látta őket. Két fekete, zömök alak a vörösen izzó fény hátterén. A járat itt végre egyenesen vezetett, meredeken fölfelé. És a végében tárva nyitva két nagy kapuszárny, ami valószínűleg az irdatlan toronykürtő föld alatti kamráira nyílt. Az orkok terhükkel már bevonultak. Már Gorbag és Szagrat is közel volt a kapuhoz. Samu nyers énekszót, kürtharsogást, kongatást, undorító lármát hallott. Gorbag és Szagrat már a küszöbön volt. Samu elkurjantotta magát, megrázta fullánkot, de vékony hangja beleveszett a hangzavarba. Ügyet se vetett rá senki. A két nagy kapuszárny becsapódott. Bum! A vasreteszek odabent a helyükre csapódtak. Csin! A kapu bezárult. Samu nekirontott bronzlemezekkel bevont kapunak, és eszméletlenül rogyott a földre. Frodo élt, de az ellenség kezére került. Ezzel véget ért a gyűrű háborújáról szóló történet második része. A harmadik rész a Király visszatér címet viseli, és a sötétség ellen vívott kétségbe esett küzdelem történetét mondja el, meg azt, hogyan is végződött a gyűrű hordozó küldetése. Köszönöm, hogy velem tartottatok az újabb kalandon. Ha tetszett, kérlek iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!